Sziasztok, Holc ezzel már vagyok, és ma megtanítom nektek az R360-et. Az úgy néz ki ez a mozdulat, hogy 360-aztak a negyedívbe és fékibe érkeztek le. Ezt a trükket először kicsibe kezdjétek el gyakorolni, de utána inkább próbáljátok nagyba, mert nagyba sokkal könnyebb, mert sokkal több időtök van, és az a lényeg az egésznek, hogy amikor csinálod ezt a 360-at, és kiszállsz a negyedívből, a 180-nál lefele nézel, és abból nézed meg, hogy hova fogsz érkezni, és meghúzod a 360-at. És úgy húzod meg a 360-at, hogy testből egy megállított 180-ból forgatsz rá még egy 180-at igazából. Na, vigyázzatok arra, hogy se előre, se hátra ne dőljetek nagyon, mert ebből a trükkből, hogyha hátra vagy előre dőlsz, nagyon jót lehet esni, és próbáljátok meg a testsúlyotokat középen tartani. És azért kell a 180-nál megállítani a forgást, mert akkor kinyújtod a kezedet, és abból látod, hogy hova fogsz érkezni, és annyira húzod fel a biciklit, hogy bele tud tenni a negyedívbe. És ha kinyújtod a kezedet, akkor alapból is könnyebben tudod elrántani a maradék 180-at. A fékinél az a lényeg, mivel nagy sebességből érkezel le, hogy próbál mindenképp half-cabből, hogy minél könnyebben és gyorsabban meg tudjál fordulni. Nehezebb, hogyha megpróbálod csúsztatni a kereket, mert elakad a kerék, vagy akár óra is bukhatsz a nagy lendület miatt. Ha fékit elrontod, akkor ne jegyél meg, inkább csak ugorj le a bicikliről oldalra, és semmiképpen ne máshogy. Csak tedd le a két lábadat oldalra. Kicsiből azért rossz ez a trükk, mert sokkal nehezebb elforogni az egészet, főleg úgy, hogy meglássad is, hogy hova érkezel, és gyorsabban is kell csinálni, ami teljesen más mozdulatsor, mint ez, és emiatt instabilabbá válhatsz.